A cukorbetegséget a WHO az elkövetkező évtizedek egyik leggyorsabban terjedő népbetegségének tartja. Segíthet-e a D-vitamin a megelőzésben, kezelésben? Igen, egyre több tudományos munka jelenik meg a témában. Tavasszal hívta fel a szakemberek figyelmét az orvostovábbképző szemlében egy cikk arra, hogyha a gyermekek és fiatal felnőttek D-vitamin ellátását optimalizálni tudnák, ez azt jelenti, hogy minden gyermeknek és fiatal felnőttnek a normál tartományba esne a D-vitamin szintje folyamatosan, akkor az egyes típusú fiatalkori diabétesz kockázata 50%-kal csökkenne. Ez hatalmas szám, hiszen az időskori cukorbetegek száma is folyamatosan nő, sőt a WHO előrejelzése szerint 2025-re a duplájára fog nőni világszerte a cukorbetegek száma, tehát a megelőzésnek hatalmas jelentősége van. Nem csak az egyes típusú cukorbetegség, hanem a kettes típusúnak a kockázata is csökkenthető a D-vitamin megfelelő ellátásával, hiszen a D-vitamin hiánya a cukorbetegség kockázatát jelentősen fokozza. Van egy csoport a nők között, a PCO-szindrómában szenvedők csoportja, akiknél különösen alacsony D-vitamin szinteket találtak a vizsgálatok. Márpedig ebben a betegségben, aminek alapja az inzulinintolerancia, előbb-utóbb cukorbetegséghez vezet, hatalmas jelentősége van annak, hogyha a cukorbetegség kockázatát csökkenteni tudjuk. És ezzel kapcsolatban nagyon jók a konkrét tapasztalatok is, hiszen napi 4000 nemzetközi egység, ami mondjuk az általam preferált Calivita D-Drops vitaminból 10 csepp napi bevitelét jelenti, jelentősen csökkenti a PCO-szindrómában szenvedő hölgyek tüneteit.